Sziasztok! Három napja itt tengődünk. Nézd ki a kaja! Itt megettem a karesz egyik lábát. Jaj, én amúgy... Bottal járok. Nézd, mindig jó fele megyünk. Ősi törzsi jele. Gyere! Ezek megeszik őt. Ezek ott megesznek engem is. Ó, Istenem, atyám! Elnézünk egy kincset, nagyon értékes kincs. Az X alatt. Itt megjelöltük jól, hogy lássátok. Ez a Szentgyörgyhegyen vagyunk, most a hegymagas felől jöttünk fel. Igen. Kék túra úton alól rá kell lejtérni. Itt van egy kis rét, és akkor erre itt bejöttök. Ha akartok, és itt van egy kincs. Szóval itt van, elrejtettük. 2018. június 30, majd akkor találkozunk. Ülünk a monoton, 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 és kész. Találtunk egy ilyen kis királyságot. Igen. Mi? Hát nem tudom, hogy megmerik, mert ez itt eléggé... Ezt mi tartja amúgy? Mármint, hogy most így for real. Na jó, csak nem szakad rám. Mi van? Egyrészt nem a WC a lényeg. Van egy ilyen... Úristen! Ez amúgy lakhatnak? Mármint, hogy oké, hogy most nem, de... Na, ki az te megmered próbálni az erkélyt? Oké, ez semmit nem jelent. Ez minden esetre nagyon durva, hogy így vannak random elrejtett így ilyen helyek. Ez már életemben nem volt. Igen, ez ilyen szellemcucc. Mondjuk egy ilyen hajnalban nem mernék ide jönni. Szerintem. Nem hozzam a bajt. Jaj! Zsír! Nem telik a... Oké, még nem telik. Na? Azért ez... Erre elnézzünk. Oda faszol, és nem is kell visszamennünk. Abszolút. Ez élőben sokkal szebb. Igen, szóval ez élőben ez gyönyörű. Ezért ne az én videóimat nézzétek, úgyse nézi senki, hanem gyertek el ide. A nap, oldanyám, csillagok a gyermekek, határtalan horgolják, illatok a kertemet. Óceánkád, láng a lámpa arcom, tóban mosom, hegytető az irodám, ottan józan gondolkozó, harmadfűbe hajtom fejem, gond egy szál se hölgy a fotel. Hotel kontinens, tál a hadcsillagos motel, tetőm színe minden nap, az úrabba vártnál, egy vendég se... Van vagyunk a tetőn. És látod, hogy össze mit ezzel állunk. Nagyon okai. Ez nem király. Smányom az évezred, de kérték át. Ezek büntető törvénykönyvek, az igazi BTK. Anagram... Ott vannak. Vannak Csicskák. sokkal alacsonyabban vannak, mint mi, de mivel az az első pont, amit megettük, én is majdnem. Amíg a Dávid
Blenda. Hittem, hogy csak a magasabban vagyunk a tényleges tetején. Meg persze kóta ott vannak, és Meg persze kapja. Igen. ugyanígy vagyunk, de szerintem én azért elgondolkodtam a helyekben, hogy nagyon Igen, mert velük találkoztunk. Látott hús. Ott vannak azok. De ilyenek ne legyetek, olyan bénák. Ahogy az elején mondtam, nekem egy házam van. Egy házam van, annak szép volt a teteje. Padlók, féktelen földfalak nincsenek. Apám, a nap, holdanyám, csillagok, a gyermekek. Határtalan horgóják, értemet. Tőkénkor be is tyukatom akár a szenet, és senki nem jön. Kit érdekel? Na jó van, mindjárt csükülünk. Majd Gyönökeszi felé, amikor már éhen halunk a szomjúságtól, akkor majd jelentkezünk. Türedek vagyunk. Amúgy Nézd a tenger, itt van egy tenger. Egy fűtenger. Olyan szép az idő. Jönnek közben az autók, de nem érdekel minket, mert gazdagok vagyunk. Leszarom, gazdag vagyok. Azért a túra legnehezebb része az egy egész egyszerű motiváció által jött létre, ugyanis be kellett sétálnunk Szentgyörgyről, Kisapátiba, majd onnan Nemeskolácra és onnan Gyulakeszibe, ahol a világ legfinomabb kajája. A világ legjobb éttermében. De tényleg csak egyik legjobb étterme az található. Autós pihenő az, Autós pihenő. beszélgessünk Randenbergokról. Egyébként most kéne azonnal beszélgessünk. Aha, és akkor visszanézzük. Elvettem. Ilyen fontos emberek. Vigyázzunk.